Sziasztok, ez itt a Hello Prága. Idegenvezetés Csehországban, Prágában egy picit másként. Érdekességek, látnivalók, hasznos információk, melyek nincsenek benne az úti könyvekben. A Prága legendáit bemutató Hello Prága sorozat mostani részében a kővé vált utcagyerek történetét mutatom be nektek. Szokásomhoz híven, a történet végén egy jó kis sörözőt is ajánlok nektek, ha már itt jártok. Tartsatok velem! Igazából a videót kezdhetném a söröző ajánlásával is, ugyanis a kővé vált utcagyerek két nagyon híres prágai söröző, az Udvókocsek és az Umedvítku között található. Az Udvókocseket már bemutattam egy előző videóban, amely összeszedte a Vencel tér környéki legjobb sörözőket. Ha esetleg tudjátok, nézzétek meg ezt a videót is. Most ebben a videóban egy nem ennyire ismert sörözőt fogok ajánlani, de viszont annál jobbat. De előbb jöjjön a legenda. Itt is vagyok a kővé vált utcagyereknél, amely Prága egyik legrégebbi templomán, a falhoz épült Szent Márton templomon található. Hogy miért falhoz épült? Azért, mert régen itt volt Prága határa, amelyet egy fal választott el a külvilágtól. Ez védte Prágát, és ennek az oldalára építették ezt a templomot. Így kapta a nevét. Miért van itt ez a gyerek? Azért, mert az utcagyerekek szerettek fölmászni a templom tetejére, és onnan csúnya szavakat kiabálni, illetve nyelvüket nyújtogatni a lent békésen sétáló emberekre. Az egyik nap az egyik gyerek anyja észrevette, hogy mit csinál a gyereke. Oda is kiáltott neki, hogy gyere le gyorsan, de a gyerek nem akart lejönni, félt, hogy büntetést kap. Hogy van egy 2 éves fatya attól a ribanctól, valami prágaitól. Hát ez történt. Mi? Anya, mi az a ribanc? Au! Szarházi. Na akkor változzák kővé, mondta az anyja, és abban a pillanatban kővé is változott, még arra sem volt ideje, hogy a nyelvét behúzza. Az utcagyereket keresve, ha elsétáltok a Platyis palota mellett, érdemes megállni egy percre. Nem csak az épület miatt, hanem az épületen található Liszt Ferenc szobor miatt is. Ugyanis a zeneszerző itt ebben az épületben tartotta első prágai hangversenyét, amelynek akkora nagy sikere volt, hogy másik 2 követte. A közönség között ott ült az akkor még fiatal Bedřich Smetana, aki később Csehország leghíresebb zeneszerzője lett. Smetanára Liszt óriási hatással volt. Egy későbbi feljegyzésében ezt mondta: Isten kegyelmével és segítségével egy napon technika terén Liszt, komponálás terén pedig Mozart leszek. A két zeneszerző itt Prágában életre szóló barátságot kötött, amely kihatással volt mindkettőjük pályájára. A hangversenyekről még annyit érdemes tudni, hogy a bevétel legnagyobb részét Liszt Ferenc jótékonysági célra ajánlotta föl. Ezért a csehek is jó szívvel gondolnak a zeneszerzőre. És ha már zeneszerzőkről van szó, itt a Platyis mellett található egy másik épület, a 3 arany oroszlánhoz, amelyben Mozart lakott egy ideig. Platyis palota főbejárata mellett található Prága legrégebbi közlekedési jelző táblája is, amely egy bagoly. Ez a bagoly jelezte a lovaskocsiknak, hogy behajthatnak, vagy nem. Amikor a bagoly állt, akkor még volt bent hely. Amikor a bagoly fejjel lefelé lógott, akkor tele volt, akkor nem szabadott bemenni. Na akkor most nézzük, melyik sörözőbe menjünk, ha már itt vagyunk a kővé vált utcagyereknél. Ne legyen macska, ne legyen medve, hanem legyen pilsnerka. Mögöttem levő 2 szárnyékat mozgató pillangók, amelyek repülőgépekből lettek készítve, David Czerny alkotásai. Majd, hogyha keresitek a pilsnerka sörözőt, biztos észre fogjátok venni. Amúgy David Czernyről már készítettünk egy videót. Link a leírásban, majd hogyha lesz időtök, nézzétek meg ezt is. Azt viszont még nem sikerült eldöntenem, hogy ez a legújabb alkotása tetszik-e vagy nem. Hogy hol található az a pilsnerka söröző? Körülbelül 100 méterre a mögöttem levő Umedvítkutól. Közvetlenül a Národnyi Csíra útkereszteződésben. Ott.
ezt a helyet nektek? Azért, mert itt minden adott, hogy jól érezzétek magatokat. Természetesen a sört nagyon jól csapolják, de nagyon jól főznek, és a kiszolgálás is jó. És itt található a belvárosban. Nagyon sokszor itt még találtok szabad helyet, amikor már az összes többi helyen teltház van. Remélem tetszett ez a videó is nektek. Ha igen, ne felejtsétek el feliratkozni és lájkolni a videót. És ne felejtsétek, hogyha magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek, Prágában, Csehországban, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!